Nem, olyan grilled cheese. Nem foglalja Luka. És mi, amit láttad Ausztriában, elfoglalja Luka. Előbb belegítettem a serpenyőt. Én nézem. Már csöllöttem is a nyálamat. Azaz. A vajas kenyérre. Most a trükk meg kell kenni a másik felét is. Mi? Belaggolt a stream. Ja. Nektek? Vagy mindenkinek? Most jó? Yeah. Azt nem tudom, hogy tegyek-e bele hagymát még, ahogy a Pali. Tegye, az a jobb, csak jobb ízlet. Szerintem Oké, komoly vagy. hagymám nincs, de van lila. Az is jó. És az oldalát nem kell adni? Nem. Az majd átveszi a vajat. Egészség, bazd meg. Ételkritikus vagyok. Azaz. Az a baj, 2 réteg sajt kell rá, szóval majd még a tetejére is megy, kb. Ugyanennyi. Hétvezés hulába készül a menza. Szőre Zsolti, szedd szép! Ahogy eskü a Matyó ezzel a hajjal úgy néz ki, mint a híró. Nézem ki, Pali. Mint a híró. De egy furry. Igen, egy-két arcteckó. Azt már ugyanaz, két. 3 csikkó aztán. Nektek benn vagyok még a játékban. Jó, nekem itt egy kecin egy EU4 logó. Ez a rész nem kell. Ott vagyok. Kaszkélész, ne fennderod, hogy kasszodik szépen. Srácka szirászoljuk. Azt ott mind. Persze, jó hagymással. Az undorító lányok ne jöjjenek a közelünkbe. Hollandia nem számít már. A hollandok azok beszélgesek. Nagyon komoly admirálisom van. Au. Aui. A kurva anyád, bazd meg. A government reform, szóval nem tudok parlamentarizmust csinálni, mert diszriform tudni. Literálisan meghalok a saját szobámban. Nem gúl. Na a hagyma másik felét elrakjuk a következő főzős streamre. Az én konyhában nem. Too few seats of parliament kap egyetemben. Na akkor jöhet a második réteg sajt. Vársz, mint titek most feljól a Matyit és elkezd rajzolni a telefonjak, hogy eldől? Na, Annyira vicces lenne. hát figyelj, neked nem lesz a csatornádon content slab, szóval... Nézzem miért van ilyen kölcsönpénzon, de akkor nem szóltam. Ó, bazd meg elbasztam, srácok. Nincs rajta a hús. Még le kell szedni előtte. Hát egy kis ez, egy kis az. Csirkemelsonka.
Chi se ne bonna? Ki a Netherlands? Azok a csajtok? Aha. Csak ilyen előre össze van izélve. Jelszottam két csirkedarabok. Figyelj, majd látom, amikor megolvad, hogy ez milyen minőségi sajt. Füstölt sajt, tesó. Jó, elhiszem, hiszek neked. Amúgy tudom, mire gondolsz. Csak most nem volt kedvem reszelni. Valahol, az finom. Na jó, még egy fel. Bazd meg, erre megint nem raktam húst. Amerikába szépen lassan. Az íreket nyilvánvalóan kiküldjük az országból. Vagy csináljál már kommentárt a videó alá, Szláv. Mint egy igazi hadvezér, hogy úgy mondjam. Mint az igazi főzés videókban. Mint egy igazi angol, így van. Szanektálni kéne amúgy. Ez mennyi idő lesz szanektálni körülbelül durva? Az Ormondba szeparatisták léptek fel ezzel. Úristen ki a... Ezt én általában úgy szoktam kezelni, hogy úristen ki a fasz. Lesz majd, lesz majd. Szerez egy kameraállányt. Amúgy igen, vegyetek nekem egy GoPro-t. Nagyon fontos egy ilyen spatula. Ilyen. Látjátok? Jól látszik? Aha. Összerakjuk a dolgokat. Ez már kicsit szakadt szét, ez kicsit kínos. És ezzel most mi lesz, Matyi? Mi van? Most mi lesz, hogyha szétszakad? Hát valamit kezd vele. Hát figyelj, majd azt megeszem. Nagyon meg van pakolva. Ja, nem tudom anektálni, mert jó van, bazzeg, akkor találok. Ez most olajba lesz sütve, vagy izébe? Nem, hát a vajon sül meg, azért van megkenve mind a két oldala. Ja, jó, úgy értem, hogy... Ja, jó, leesett. Nézem, hogy van egy rebelek által occupált provinciája. Gasconynak. What the fuck? Azt csinálom. Scottish Noble, az mondjuk az baj. Leesett a vége a botodnak. Influencer a francia. Hagyjátok? Aha. Hát amikor disbandol. Amikor disbandeled, Folyik le a sajt. Aha. elég drágák. Írja, amikor rájövődött, hogy mennyibe kerül. Ez igaz. Na most itt egy kis vágás lesz, srácok. Most egy vágás. Na, megfordítottam, srácok, megfordítottam, mehet tovább. Ó. Összesen 39. Nagyon jó. De a sercegés legjobb. Voltak. Nem, már azok saját maguk döntik el lényegében. Yuka still is the defender of the Catholic faith, mert hát... És most miért nem anektálja Gasconit? Eddig mutasd be, kérlek, hogy milyen fűszereket szoktál alkalmazni. Hát figyelj, úgy tudom. Kettő understandable. Itt vannak a fűszerek. Van ez a halak fűszerkeverék. A görög sültek. Na ez, a mézes mustáros csirkés kotány ez. Igen, és hát az egyik kedvencem a fokhagyma granulátum. Majdnem ugyanolyan jó, mint hogyha a sima fokhagyma lenne. A srácok, itt megint lesz egy forgatás, addig sajnos nem tudom mutatni, mert még nem vettetek nekem GoPro-t, szóval egy pillanat. Mi lesz itt? Ja, Szendót forgatjuk. Ilyen? Úgy az ilyen főzős videóban mindig olyan van, hogy
Ez igazából egy kambodzsai istenölő hagyma, de hogyha sima fokhagymátok van, az is megteszi. Na, nagyon szép aranybarnára sült ez a fele is. Master of Meat. Ilyen szépen megsülnek a sajtok. Ez meleg amúgy. Ó, igen, írni presztízs. Azaz, nagyon szép. Gyönyörű. Nincs elég presztízs, ami kell még. Hogy ki az kókuszgolyó? Aha, Adjál. tessék. Matyi passzolja a kókuszgolyót, elfogadod-e? Várj, amúgy van róla egy nagyon gáz kiskori kép, meg akarjátok nézni? Ja. Oh. Must respect our trade. Majd vágd félbe és így húzz szét, hogy a sajt így izé. Hát az a baj, szerintem az nem fog annyira megolvadni, mert nem olyan sajtot használtam. Ez most még csak egy próba. Jó, Ez egy jó. próbaforgatás. Ez már nem tudja, már megvan a izé. Kis szójaszósz menjen rá. Á, nem tudom, illik-e. Vagy Worcester szósz. Izé megnyen. Majonez vagy valami. Várjatok, ki kell szedni, és még mindig nincs GoProm, szóval elnézést. Kajak, köld már fel a fejedre a telefont. Ja, egy gumi van. Még mindig ott van egy kis felszemét. A valamiért. Háború nélkül nem sok értem. Még egy kis ASMR nektek, srácok. ASMR. Jó, ASMR, igen. És most szedjük ki. Kezdjük a szokán, meg ezt a facit, ilyen, Na, srácok, itt van a végeredményünk. Hát, szerintem nem lesz szörnyű. Nem azt mondom, hogy ez a legjobb fal, amit életemben csináltam, de... De úgy kurva szépen megsült. Ja, vágd félbe, lássuk. Hát azt szerintem nagyon szarul fog kinézni, mert nem olvasz meg lehet rendesen a sajt. Mint a taste videókban. Jó, de bazzik, hova tegyem? Nincs GoPro. A szádba! Harap rá a telefonra és úgy. Nehogy. Guy Howard. Srácok, velem van Guy Howard. Bazd meg! Velem meg huge. Next képet. Lássuk. Azaz. 17 like. Oh, kurva jó. Na srácok, csak így mondanám. Jó étvágyat hozzá, jó étvágyat. Finom lett? Kóstold már meg. Sziasztok, én Biolex Hero és Földözzé gyermeke vagyok. És itt van a grill cheese chat szendvicsem. Amúgy Ahogy jó. látjátok, nagyon grilled és nagyon cheese. Nagyon csí. És ebben a videóban szeretném kiírni Földözzét. Hát srácok, És- megértem mind az 5 perc munkát, amit belefektettem, én azt mondom. Golden Érázza. Kaphatok egy harit, Matyi? Akarom mondani Hero X, Apu X. Azt tudja. Tessék barátaim. Köszönjük. Készítsétek el ti is otthon, a recept ott lesz a leírásban.